most rajtatok a sor, hogy kérdezzetek, és én válaszolok. So you can throw any stone in the form of question. Úgyhogy dobhatjátok a köveket, meg a kenyereket is kérdések formájában. Yes. Csak hangosan, hogy halljon, hogy tudjam fordítani. I tell them only loud so that I can translate. Yes. Nekem lenne egy technikai kérdésem a pranajámáról. Mi az, amivel ők egy átlagos egészségű embernél kezdik a pranajámokatást? In a case of person with average health condition, not ill but not especially fit, how would you start teaching or introducing the pranayama practice? So Yes, for the normal person, I think that we must take the cognizance of Vishishta Samhita, which is the traditional text. Yes. It says that in the beginning, one must practice this Anulom Vilom without Kumbhaka. Yes. And generally it is accepted that if the person is not capable to hold the prana inside, he is not fit to do the pranayama. Means which is to be done with the help of bandhas. Mool bandha, Jalandhar bandha and Udyana bandha. So at least 3 months we have to practice Anulom Vilom without Kumbhaka. And exhalation must be kept double. Once you are capable to do so, thereafter there are some prerequisite, say for example Kapalbhati, Agnisar, there are few things. They are to be, if your system is well equipped, then only you can go for the practice of pranayama. Tehát ebben az esetben van normál ember, az átlagos egészségű embert tekintjük annak, és a Vasista Samhitát veszük alapul, és ott pedig azt mondják, hogy addig, amíg valaki nem képes a pránát bent tartani, addig a legjobb, hogyha Anuloma Vilomát gyakorol, és akkor most már tudjátok, hogy ő ez alatt azt érti, hogy légzés, visszatartás, tehát kumbhaka nélküli váltatorlókú légzés. És tulajdonképpen az egész szervezetet és energiarendszert föl kell készíteni arra, hogy képes legyen aztán majd a prána benntartására. Ez minimum, de legalább 3 hónap ilyen kumbhaka nélküli Anuloma Viloma, és aztán utána többféle dolog van, elképzelhető, hogy ez valamennyire személyfüggő is, de jöhet a Kapalbhati, Agnisar Kriya, és ha még jobban érdekel titeket, akkor biztos többet is mond erről. És akkor ide tartozik az is, hogy a bandákat elkezdik gyakorolni. Ugye ezt még mondta az elején, hogy a prána benntartásának a fő módja, ez a 3 bandának az együttes alkalmazása, ugye alul, középen és felül. Milyen hosszú gyakorlást javasolnak naponta? Átlagosan? Átlagosan Again, in the case of normal health people, how long daily practice would you suggest? Actually, it differs from individual to individual. Every individual is unique. One should go in accordance with one's own abilities, own limitations. So one's limitations should not be crossed. Otherwise there may be problem. Igen, hát ez nyilván egyénenként változó,
ebben az irányelv az, hogy ez a bizonyos tudatosság kifejlesztve ne feszítsük túl a saját jelenlegi korlátainkat. Tehát gyöngéden toljuk kijebb a korlátokat, és ne átszakítva azokat. Úgyhogy ennek alapján mindenkinél más. But I think that if the practitioner is regularly practicing, 3 months will be sufficient him to introduce the kumbhaka part. De átlagban azt gondolom, hogy ha valaki rendszeresen gyakorol, akkor 3 hónap elég ahhoz, hogy a kumbhakát be lehessen vezetni. Nekem lenne egy kérdésem. Én az oktatási rendszerről érdeklődnék, hogy milyen szakirányok vannak még, és hogy hogyan épül fel az oktatási rendszer. Így náluk, milyen rendszerben oktatnak, hány éves a képzés, vagy hogy hogyan épül ez fel. I would like to know more about the education system of the institute. What special fields do you offer in the studies, and how many years? So how long each subject takes? Or So at present we are running 8 courses, regular courses. ugye ezt tegnap még mondtam, hogy 8 állandó kurzus fut. The oldest course is a postgraduate diploma in yoga education. A legrégebbi ezek közül egy posztgraduális kurzus a jóga oktatásban. This is a 1 academic year course. Ez 1 éves. And for this eligibility criteria is, the student must be graduate because it is a postgraduate But from any field. from any stream. Any field. From any stream. Ennek az előfeltétele az, hogy valamilyen diplomával rendelkezzen az ide jelentkező, bármilyen területen szerzett diplomával. So we have to, I have introduced the provision for the foreigner students. They cannot go for the examination, they can opt the credit system. The former students or? It is for the Indian students, we have exam. So if the foreigner students, they want to avoid the exam, they have to write the assignments and they have to fulfill the credit system. So this is also one of the most important part which we have included in it. Hát ha jól értem, akkor itt valami egyeztetés van a indiai és a külföldi diákok rendszerek között, hogy az indiaiaknak vannak kötelező vizsgák, ha azonban a külföldiek ezt ki akarják kerülni, akkor van egy bizonyos kreditrendszer, amit nekik teljesíteniük kell. The second course is postgraduate diploma in yoga therapy, wherein the eligibility criteria is that the student must be a science graduate, number 1. If he is not science graduate, if he belongs to some different stream, he must have some certificate of yoga. That is the criteria. A 8 kurzus közül a második egy jogaterápia kurzus. Ennek az az előfeltétele, hogy valamilyen tudományos diplomával vagy fokozattal rendelkeznek. Ha ilyen nincs, tehát hogyha más képzettségű, akkor legalább valamilyen jóga oktatói, vagy valamilyen jóga végzettségről szóló, képzettségről szóló papír. So 1 year is devoted to the syllabus. They have to cover the syllabus. They have to pass the examination. 6 months internship, which they have to do in the hospital. 1 year syllabus, what do you mean? 1 year is study. Oh, a study. 1 year. And then 6 months Then internship. 6 months internship. So 18 in the months hospital. in the hospital.
And Wherein this, they have to work with the doctor. Okay? So that is, and this is all together. pardon? And this is the yoga therapy. They have to work with the people, but under the guidance of the doctor. Tehát másfél év eddig, aztán nem tudom, hogy itt vége lesz-e, vagy még hosszabb idő, de ebből egy év maga a tanulmány, és egy fél éves bentlakásos, vagy hát ilyen helyszíni terep munka tulajdonképpen egy orvos vezetésével a kórházban. Now, we have a certificate course in yoga, wherein the students should be 10+2. 10+2 is a eligibility criteria. 10+2. It is a 12th pass. I'm sorry, I don't understand this 10+2. This in India, if you are school pass certificate, school pass certificate can join this course. Certificate course. This is for 42 days course. School pass is like you don't have to have a No, graduation, no. just the Only basic, basic basic education. education. Basic. Okay, all right. 10th is basic education. 12th. Nem pontosan ismerem magát az indiai oktatási rendszert, azért kérdeztem vissza. A következő kurzus, egy jóga oktatói kurzus, akkor ezek szerint az előző ez a másfél év volt. Ez pedig tulajdonképpen nem kötött diplomához, ez az, amit nem pontosan értettem, hanem 10+2. Igen, ez valószínűleg az alapiskola. Nagyjából szerintem igen, az általános iskola, csak egy kicsit másik rendszerben, meg valamennyi középiskola, tehát körülbelül ilyen alapképzettséghez kötött. Now, another course we have, that is the advanced teacher training course. Aha. Aztán, and this is the fourth. Advanced teacher training. Ez a haladó oktatói képzés. Wherein the person must have 200 hours teaching experience. Ennek az az előfeltétele, hogy 200 órányi tanítási előélete legyen a jelentkezőnek. A tanítási gyakorlat legalább 200 óra. This course is only for 1 month. Ez egy Egy hónapos képzés. We have another course, we call it Yoga and Ayurveda. It is for 21 days course. És ez a joga és a ayurvéda, ez mégis egy kurzus, ez egy 21 napos. So the Ayurvedic people, they are coming to get the knowledge of yoga. A ayurvédával foglalkozó emberek, szakemberek jönnek a jóga részét elsajátítani. So sometimes the people having the background of yoga coming for the Ayurvedic knowledge. De néha az is előfordul, hogy a jóga ismerettel rendelkezők jönnek a ayurvéda tudásért. Now, we have a different course, it is called Yoga and Traditional Text. Aztán van még egy kurzus, ennek a neve a jóga és a hagyományos szövegek. So, traditional, very few, she like very Little more. Okay. So, the people who are interested to have the background of tradition, they want to get acquainted with the traditional text. So, for them, it is a 21 days course. És ez is egy 21 napos kurzus azok számára, akik a hagyomány hátterével akarnak megismerkedni, ugye az egésznek az alapját képező szövegekkel, azok számára. And we have a master class course specially designed for the teachers. Aztán van egy mesterkurzusnak hívjuk, különösképpen ez már oktatóknak. This is specially designed for the European people for 2 weeks program.
Sorry, you mean yoga teachers or teachers in general? No, yoga teacher. Yoga teachers. Jó, tehát a They should have 400 hours teaching experience. Tehát elsősorban nyugati jogaoktatóknak szánják ezt a kurzust, ez egy 2 hetes kurzus, és ehhez 400 óra tanítási gyakorlattal kell rendelkezni először. So it is last this 15 November, December, we have Bulgarian Federation's 8 delegates that enrolled in this course. Yes. I wish that Hungarian Association will also send their teachers for the masterclass course, Yes. because it is for 2 months, 2 weeks course. Múlt évben a bolgároktól 8-an vettek részt ezen a 2 hetes kurzuson, és reméli, hogy innen is mentek majd. In this course, the person understands what does it mean to be a yoga teacher. Ebben a kurzusban megérti az ember, hogy mit jelent jogaoktatónak lenni. We are giving in-depth understanding within 2 weeks. 2 az 1-ben, mély megértés 2 hét alatt. My humble request is, please visit our website www.kedham.com. Kattintsatok rá a www. Kedham. K-D-H-A-M. K-D-H-A-M. Kedham. Can you write? Yes. .com. .com. And go to the college. És akkor, hogyha azon belül a college-ot választod, akkor ezek legzöldülnek. No doubt. Kedham.com. Yes, yes. Yes. kdh.com. Ez a honlap. Okay. Könyv vagy a dámából lett. So you will get everything. Even the syllabus is also there. Faculties are also there. Everything is available. Tehát minden információt rajta van. A teljes részletes tananyag is rajta. Yes. Minden kurzus bentlakásos, vagy vannak bejáró kurzusok? Are all the courses you're saying Residential. residential? They have to stay in the campus. We are not allowing the outsiders. Now very many institutions they have started the correspondence course. We think that correspondence course cannot be done in a yogic field. Vannak ilyen távoktatások egyre több helyen, de mi úgy gondoljuk, hogy a jóga területén ez nekünk sok értelme. We have also started the certificate course online. Online. Olyat indítottak, igen. Online is van. Wherein you have to take the lesson online, then for the practical you have to come to Lonavala. És akkor gondolom, ilyen letölthető tanulnivalók vannak online, és aztán a gyakorlati órákra pedig el kell menni helyszínre, Lonavlába. Így oldották meg a távoktatást. Filmeket meg lehet nézni az előadásokat, de a vizsgálatot gyakorlatot oda kell. Yes. Yes. Milyen tisztító eljárásokat szoktak ajánlani a joga gyakorlóknak? Gondolok itt az orrmosásra, a gyomormosásra, és milyen gyakorisággal ajánlják ezeket a gyakorlatokat? What kind of bodily cleansing practices do you suggest for the practitioners, such as neti or Dhauti. dhauti,
or any other, and how frequently do you suggest them? Because we have done so many experiments on almost all the cleansing processes, Mivel nagyon sok kísérletet végeztünk, szinte mindegyik tisztító eljárással kapcsolatosan. we are introducing neti, danda dhoti. Are you aware that danda dhoti? Yes. In neti, all jal neti, sutra neti, or there's a catheter nowadays, Yes. and then the danda dhoti, we are putting the tube after drinking water. Yes. Then the vastra dhoti, you know vastra dhoti? Yes. Okay. And then the, what you call the shankh prakshala, taratak. Regularly it is being practiced by the students. All of these? On Kapalbhati, so this is also one of. So the most important is we have two traditions. One tradition of Swatmaram. Oké, tehát hogy nagyon sokfélét, ugye a ormosásnál a vizes verziót ugyanúgy, mint a katéteres. ugye szútrának hívják, valamilyen fonal szútráneti. Aztán a Dautiból is azt a verziót, Amikor a amikor szondát le kell dugni, és Igen. jön ki. nem a gészt, hanem szondát. És aztán a gészt. És aztán a gészt is mondta, Gézzel is. igen. Akkor a teljes bélmosás, és Shankh prakshala. Yes. igen, With The two view to- liter of water or 6 With a view to clean the whole system, whole intestine, we are using this Shankh prakshala. Do you do the little or the big? Because Big according one. the big one, Big one. the 6 liters, Not lagu, not the good, but the big one, Big the one. full one. big one. Igen, nem kicsibe. Alaposan. And also the Baman Gajakarani, Baman Dhoti. Drinking water, we are throwing it out. Igen, a vizes hányásos módszert is, illetve hát ide sorolják még a tratakot és a kapálabátit is, ezek közé a tisztító gyakorlatok közé, amit mindenki gyakorol rendszeresen. So in the tradition, the Hatipradipika, the traditional text, says that if you have problem with regard to the Vat Pitta Kapha, then only you go for the practice of Chat Kriyas. Ugye, Otherwise, this can be tackled with the help of Nadi Shuddhi Pranayama. Yes. Azt mondja a Hatipradipika, hogy csak akkor forduljunk az ilyen satkriákhoz, tehát ezekhez az erős tisztításokhoz, hogyha felborult a Vata-Pitta-Kapha egyensúly, gondolom ez senkinek sincs teljesen rendben, de egyébként csak akkor forduljunk, és egyébként pedig lényegében légzőgyakorlatokkal, tehát tisztító légzőgyakorlatokkal is fenntartható a szervezet tisztasága. But the Gheranda Samhita does not compromise. Van azonban másik szentírat is. It says that yes, you have to practice this cleansing processes, then only you become fit instrument to do the pranayama, otherwise not. Ő a Gheranda Samhita viszont ellentmondást nem tudom kijelenti, hogy bizony ahhoz, hogy egyáltalán alkalmassá válja a pranayama gyakorlására, ahhoz ezeket az erős tisztító gyakorlatokat végeznek el. Now in the beginning, you have to learn. If you practice it regularly, you will be able to learn it. Say for example, if you want to eat the cloth, this vastra, so you need a practice. Hát én biztos. De hát azt mondja, hogy ahhoz, hogy ezeket a gyakorlatokat elsajátítsuk, ahhoz tényleg megtanuljuk, ahhoz sokat kell gyakorolni, például a géznyelés kapcsán. But thereafter, whenever you find some difficulty,
suppose there is too much mucus, at that point of time you can practice. There's no need to practice it regularly. De igazából azt mondják, hogy nincs arra szükség, hogy rendszeresen végezd, hanem megint csak amikor valamilyen egyensúlytalanság áll fent, például túlzott nyákosság. Suppose you have developed acidity. Mondjuk, hogy túlzott savasság alakult ki benne. You can practice this Vaman Dhuti. You drink water up to this and vomit that water. So acidity will go along with the water. Akkor ugye a Vamana Dhautit, ezt a vizes gyomormosást lehet, és akkor a savasság a vízzel együtt távozik. These Shat Kriyas can be very useful for the person who is suffering from something. Say for example, asthmatic patient. Micsoda? Asthma. Asztmatik. Tehát nyilván minél erősebb az egyensúlytalanság, annál jobb hatásai vannak ezeknek a tisztító gyakorlatoknak. Az asztma esetén például ez nagyon jó hatású. For the person who is suffering from asthma, the Vastra Dhoti is very useful for him. Ő neki ez a géznyeléses dauti nagyon jó. I am sitting in front of you. I was suffering from asthma 20 years back. Én, aki itt ülök előttetek, 20 éve asztmás voltam. So I regularly practiced this dhoti and the asanas, pranayama, and I forgot this asthma. Rendszeresen gyakoroltam a gézes dautét, a pranayamát, a ászánákat, amik ide leginkább hozzátartoznak, és elfelejtettem, hogy But you have to also change your food habits also. Ehhez azonban az étkezési szokásainkat is meg kell változtatni. Because that plays a very, very important role. Food plays a very important role. Az étel ugyanis egy nagyon fontos kulcsszerepet játszik. Hogy oldják meg az intézetben azt, hogy az étkezést tanítsák a mondjuk odaérkező nyugatiaknak? Do you have any way to teach dietary habits, food eating habits for Westerners who come to the institute? Yes, we are organizing lectures particularly. We are providing that kind of food to the participants only. In our kitchen, you don't find garlic, you don't find onion, okay? So they will have to eat that food. So we are imposing them on them, that you have to eat this kind of food. And also lecturing, you know. Tehát persze az előadásokban is szó van erről, de tulajdonképpen hát rájuk kényszerítjük a helyes étkezést azzal, hogy hát olyan ételeket szolgálunk föl. Például fokhagymát és hagymát egyáltalán nem lehet a konyhában felelni. In this regard, I have written one article, Food in Indian Perspective, an analytical study. And that paper is published in Yoga Mimamsa. Which volume, that I will let you know tomorrow. So you go through the article, you will find the importance of food, how it plays in shaping the personality of a person. Ebben a témában is írtam egy cikket, holnap megadom pontosan, hogy a Jóga Mimamsa melyik számában jelent meg. Nem emlékszem a címére, a Jóga és az étel. What was the title? Yoga food. Food in Indian Perspective. Food in. Tehát analytical study. Egy ilyen elemző tanulmány a étkezés indiai nézetben. It is a big article of 20-25, it is like a book, small book.
Elég hosszú, egy kis füzetnyi cikk ez, és arról is szól többek között, hogy az étkezés, az étel, amit fogyasztunk, hogyan formálja a személyiségünket. Because, and if the person is suffering, who's admitted in the hospital, they are getting this dietary guidelines from the Ayurveda position or the naturopathy position. So the patients, you mean, in the hospital? Yes. Tehát ahogy a hozzájuk tartozó kórházban a benfekvő páciensek egyszerre kapják a ide vonatkozó étkezési, életvezetési tanácsokat az ayurvéda szakértőktől és a mondjuk azt, hogy természetgyógyászoktól, a naturópatáktól. If you want me to speak on food, I can talk on that. Ha azt akarjátok, hogy én erről beszéljek, az egyik. The presentation can be made tomorrow, if you want. Ha akarjátok, akkor holnap beszélhetek erről. Lots of topics. Lot of topics and days one. Téma sok van, de napból csak egy. Legalábbis amit együtt történt. Yes. Parkinson-korral kapcsolatban van-e valamilyen tapasztalat a kezelésével, vagy egy karbantartásával, szinten tartásával? Have you got any experience in treating or maintaining at a certain level Parkinson's disease? Actually speaking, in our hospital, we have such experiences. It cannot be cured, but it can be maintained to a certain extent. This is what is our experiences in our hospital. Igen, vannak ide vonatkozó tapasztalatok a kórházunkból. Gyógyítani nem tudjuk, de egy jó szinten fenntartani, vagy megtartani azt, igen. And we are releasing the stress of the person. We are counseling with such people, so they are releasing the stress and therefore maintaining to certain extent. Tehát lényegileg a stressz kioldásról szól különböző módokon, és ez ügyben szakértőket bevonnak, és ez az, ami oda vezet, hogy föl tudják tartani, késleltetni tudják tulajdonképpen az előre menetet. Helikobakterrel kapcsolatos terápia, van-e valami ajánlás? Ez mi ez a helikobakter? Ez Így, így ahogy így van. Are you aware of such a thing as helicobacter? Helicobacteria? It's a Gyomorfekének a bacterium, and the gastric ulcerosa is a cause. The bacteria which causes ulcer, gastric ulcer, stomach ulcer. No, I am not. So, but anyway, with ulcer, with the That seb That- ulcer is wound in Yes, that I know. That I know. But we can sometime, with the help of food, change in the food and some exercises, as well as the counseling with the person, stress release type of counseling. This can help the person who is suffering from this kind of problem. But if there is a wound, suppose, inside the stomach, so long the person has to take the medical aid also. Igen. Along with Tehát nyilván attól függően, hogy mennyire súlyos a gyomorfekély, most innen tudtuk megközelíteni, mert ezt a baktériumot akkor nem ismerte így.
akkor erről mondja, hogy ennyi esetekben étkezéssel, bizonyos testgyakorlással és ismét csak stresszkioldással kezelhető. Súlyosabb esetekben fontos, hogy az oda vonatkozó gyógyszereket is szedje a páciens, tehát hogyha a fekély az olyan súlyos. And the person who is suffering from this, change of food plays a very, very important role. És mindkét esetben az étkezés megváltoztatása nagyon fontos szerepet játszik. Kérdezni, hogy a nyugaton és így hazámban is a daganatos megbetegedések száma nagyon magas és állandóan emelkedik, hogy Indiában mennyire jellemző ez, vagy ott a kórházban ez érezhető, vagy jelen van. Cancerous diseases are becoming more and more prevalent here in the West. And what is the case in India? And have you got any experience regarding this in your hospital? Actually, in India also it is increasing day by day. Az a helyzet, hogy Indiában is napról napra növekszik. But in the institute we are organizing a cancer workshop. És az intézményben rendeznek is egy Twice rák in a year. workshopot, Twice in a year. kétszer egy évben. And we are also organizing such type of what you call this making the awareness program to the society to say they should be aware. Like prevention. Yeah, for prevention. És a tudatosság emelésére is lényegileg megelőző célzattal szerveznek kurzust. But here I would like to quote one person Szeretnék valakit idézni ezen a ponton, who was suffering from the second stage. aki második fázisban volt. And he started practicing meditation and mantra chanting and other things. Elkezdett meditációt, mantrázást gyakorolni és egyebeket. And he was residing in Mumbai. Mumbaiban volt. He has written a book. Itt egy könyvet. He claims that with the help of yogic procedures and the meditation, we can teach each and every cell of the body. És azt állítja a könyvében, hogy a jóga eljárások és a meditáció segítségével képesek vagyunk a test minden egyes sejtjét tanítani. And he could overcome this problem with his will. És az Through the akaratával, practice of yoga. a jóga gyakorlásával képes volt előkerekedni ezen. So, lifestyle and awareness, which can help some preventive as well as also in the beginning we can cure even with the help of medication is necessary, but lifestyle change can help a lot the person to overcome in the beginning. Tehát különösképpen, hogyha nem túl előre haladott a dolog, akkor azért a kezdeti fázisokban még ez nagyon jól megfordítható. A életvezetés és a jóga gyakorlás, meditáció kellenek ehhez, de ezek nagyon hatékonyak tudnak lenni ezekben a fázisokban. In India it is increasing because people used to take smoking, they are chewing the tobacco and so many things. So therefore it is increasing in India. Indiában növekszik, mert hogy egyre többen cikiznek, tudom én, rákcsálják a dohányleveleket, cikiznek.
valamit. Nem, Rágják is egyébként ilyenek rágják. Hogy iszonyatnak is. Az a kérdésem lenne, hogy tudjuk, hogy a jogaterápia az átfogó rendszer az intézetnek, és hogy hogyan idomulnak össze a nyugati orvoslás, a jogaterápia, az ajurvéda és a naturopátia a jogaterápia ernyője alatt. How do you tune in or find concordance or integrate the different healing systems under the umbrella of yoga therapy? So, for example, yoga knowledge, the Western medicine, Ayurveda, and naturopathy. Let me first talk about the limitations of yoga. Egy picit először hadd beszéljek a yoga korlátairól. In modern medical science, A modern orvostudományban there are only three kinds of problems. csak háromfajta probléma létezik. One is the problem comes from the mother's womb. Olyan probléma, ami már a anyamékben. What do you call it? Congenital? Intrauterine? Yeah. Say for example, congenital. Say for example, heart, hole in the heart. Például a lukas szív. Or something is wrong with the bulb. Wrong with the- Heart bulb. Ja, igen, a szívfallal akkor van probléma. Yoga cannot do anything for this kind of problem. Az ilyen típusú problémákkal a joga nem tud mit kezdeni. You have to go to the modern medical science. Ehhez a modern orvostudományhoz kell fordulni. After the operation or after the medical aid, one can go for the rehabilitation, wherein yoga can help the person to improve as early as possible. Ilyen esetekben a joga rehabilitációként tud bekapcsolódni a gyógyulás folyamatába, a műtét vagy valamilyen egyéb orvosi beavatkozás után. Now, the second type of problems according to modern medical science is hereditary problems, A második hereditary típusú diseases. probléma, amit ugye a modern orvostudomány megállapít kategóriaként, az az örökletes betegségek. So these hereditary problems can be postponed through if the person opt the yogic lifestyle. Az ilyen örökletes betegségeket, különösen amikor ezek elsősorban hajlamok, ezek kitolhatók, ezeknek a megvalósulása a jóga gyakorlásán keresztül. If the problem gets manifested, Hogyha mégis megnyilvánul, the person can maintain with the help of yogic way of life. akkor megint csak igaz az, amit a Parkinson esetében is beszéltünk, hogy egy jobb szinten fönt lehet tartani jogikus életmódot. Once the hereditary problem gets manifested at the bodily level, it cannot be overcome permanently through the yogic methods. Tehát abban a pillanatban, amikor ugye már nem csak egy hajlam, hanem fizikai test szintjén megnyilvánult az örökletes probléma, akkor végérvényesen nem szüntethető meg jogikus But it can be maintained. eljárásokkal, de egy jó szinten fenntartható. And third type of problems are said to be acquired problems. És a See, harmadik, her problem is acquired problem. például itt ülök én jó példaként, a harmadik típusú problémára, amit szerzett problémára hívnak. So the acquired problems, because of the wrong habits, because of the this climate, because of the virus in the water or virus in the air, this is called
acquired problems. Van mentségem szerencsére az okok között, de rögtön a rossz szokásokkal kezdődik a megszerzett problémáknak a magyarázata. Biztos olyan is van, meg hát nyilván a környezeti ártalmak, As vírusok. as I was suffering from asthma, it was acquired. Például az én esetemben, amikor asztmától szenvedtem, az egy szerzett asztma So, volt. I can root it out because it was acquired. It was not hereditary. Azért sikerült egészen gyökerestül megoldanom, mert hogy nem örökletes volt. So, yoga can be an alternative therapy. Alternative. Hát ilyen értelemben a jóga egy alternatív terápia lehet. Whether it can be used at any time, at any moment in life. Suppose the person is suffering from what do you call it? Artritis? Arthritis. Yoga can help him to maintain the arthritis. Tehát a jógában alternatív terápiaként az a jó, hogy bármikor, bármilyen pillanatban, tehát meg bármilyen életszakaszban alkalmazható, például a izületi gyulladás esetében. And if you go through the 5th chapter of Pradipika, published by Kevalism, És hogyha Hatha Pradipika 5. fejezetét emlékeztek, erről beszélt, hogy ez az a plusz fejezet, amit hozzátettek. in that book, Átolvassátok? 5th chapter, Yeah. in that chapter it is said, if all problems because of the vata, the root cause of all problems according to yoga, Hatha Yoga, is the vata. Okay? Tehát a Ayurvéda nyelvén, és hát a Hatha Yoga bölcsességével a problémák gyökere, minden problémának a gyökere az elburjánzott vata. In that chapter it is made clear, person if there is a need of massage, he should be given a massage along with this Ayurvedic medicine and along with this kind of meditation. The person can overcome his problems. Tehát például, hogyha ott úgy néz ki egy ilyen orvosi vagy ilyen alternatív terápiás ajánlat, hogy ennek a bizonyos személynek szüksége van egy masszázsra, akkor ezt a masszást ilyen ajurvédikus eljárások egészítik ki, amit neki kell majd alkalmaznia az életében, és ilyen meditáció. With regard to the diet, yoga also talks about the diet, Ayurveda also talks about the diet, and naturopathy also talks about the diet. So if the person is suffering from vata problem, he should avoid all those food stuff which are aggravating the vata. So he should take all that stuff which is subsiding the vata. So that is what is the change in the food habits. Tehát ugye a étkezésről beszél a jóga is, az ajurvéda is, a naturopátia, a természetgyógyászat is. Például maradjunk egy olyan ember eseténél, ahol a vata túltengése a probléma, és ugye a legtöbbször erről van szó, akkor étkezés terén kerülni kell azokat az ételeket, amelyek még tovább gerjesztik a vatát. So yoga, Ayurveda, astrology and naturopathy. These are the sister sciences. Tehát ezek testvértudományok, a jóga, az ajurvéda, az asztrológia és nevezzük természetgyógyászatnak. These are the sister sciences. If you want to prepare some medicine, Ayurvedic medicine, you need a particular time. In that particular time, if you prepare, it will be more effective. So you need the astronomy, the calculation. This is the time where you have to prepare this medicine. It will be more effective. So without one, the other cannot stay. So they are
related. Igen, tehát szinte szétválaszthatatlanok, hiszen például ahhoz, hogy egy ajurvédikus szert elkészítsünk, általában ez a holisztikus szemlélet, van egy megfelelő napszak vagy csillagállással összefüggésbe hozható időpont, amikor ha akkor készül el ez a bizonyos szer, akkor még hatékonyabb. Otherwise, Ehhez mind a két terület tudására szükség van. otherwise, all these therapy systems, they have their own approach. Ayurveda has its own approach, naturopathy has its own approach, yoga has its own approach. És egyébként egyenként megvan a saját, mindegyiknek a maga sajátos megközelítése. So yoga and naturopathy, they are little bit common. They say that whatever disease, one disease, it's not any cause. Cause is that whenever there is an imbalance in the 5 elements, it creates problem. Whenever there is an excess, what you call the mucus, or what you call the what you call it? Excess. What you call the morbid material. Morbid material. Matter. What material? Morbid material means it is a excess. Excess. Poisonous. Say for example, you do not have some intestine, some morbid material is collected. So it creates problem. So if you convert in bacteria, and that creates problem. So you wash out this, and you will be clear. This is what is the naturopathy, it says. Tehát például a természetgyógyászat megközelítése, de hát gondolom azért ezek áthallásosak, hogy tulajdonképpen a többlettermelés, tehát mint bizonyos testnedvek, nyák vagy hormonok bárminek az esetében a fölösleg, a többlettermelés tud aztán átfordulni baktériumba. Tehát, hogyha megfelelő tisztítással vagy bármilyen módszerrel, étkezéssel eltávolítjuk a fölösleget, vagy nem termeljük meg, akkor nincs, ami átforduljon baktériumba. So, the yoga practitioner or yoga teacher or yoga therapist should not make any tall claim that we can do this or we can do that. Okay? So these 3 things, the problems, congenital problems, you cannot do anything. Hereditary problems only can be postponed. Or if they get manifested, they can be maintained. But they cannot be rooted out with the help of yogic procedures. Only the problems which can be overcome permanently, they can be rooted out, only the acquired problems. That's all. Tehát, hogy ne arcoskodjunk nagyon jogaoktatóként, hogy mindent meg lehet oldani jogában, mármint egészségügyileg, hanem még egyszer összefoglalásként a mélyen belüli a születési rendellenességekkel nem lehet mit kezdeni, jogikus eljárásokkal a örökletes betegségeket egyrészt ki lehet tolni, másrészt a megjelentek egy jó szinten megtartani, de gyökerestől megszabadulni tőlük nem lehet. És egyedül, amit meg lehet teljesen szüntetni, az a szerzett problémák. Én szeretném kérdezni, hogy mit ajánl arra, hogy jóga tanárként hogyan tudjuk motiválni az embereket, akik csak ilyen hetente egyszer, vagy 2 hetente egyszer gyakorolnának. What can you suggest for us yoga teachers, how to motivate people who by themselves practice only once
a week for once, 2 weeks? Actually, because it is our duty to motivate the people, to inspire the people. And if you are inspiring, if you are engaged in inspiring the people, you will be able to do it. But nowadays, it is very difficult to maintain the life today because it has become it has become a bit difficult nowadays to maintain the life. So people they are engaged in maintaining their bread and butter. So they are engaged to earn their bread and butter. Therefore, they do not get much time for this. But the thing is, if we teach them properly, if we motivate them properly, that whatever they are doing, it is a yoga. Whatever you do, if you are justifying your role properly, systematically, wherever you are practicing yoga. It does not mean only raising legs and hands is yoga. Okay? So if they, wherever they are, whatever the role they are playing, if they are playing their role properly, systematically, with full devotion, with full dedication, it becomes yoga for them. Tehát azt mondja, hogy hát igen, valóban oktatóként a dolgunk motiválni a hozzánk járókat, de hát azért az élet nem könnyű, és manapság egyre kevésbé az, és gyakorlatilag nehéz megmaradni, nehéz a napi betevő falatot mindenféle értelemben összeküzdeni, megtartani, napról napra túlélni. És hogyha ezt mi tudjuk, akkor talán tudatosítani lehet azokban, akik hozzánk járnak, hogy nem csak akkor jogáznak, amikor éppen emelgetik a lábukat, hanem tulajdonképpen minden, amit csinálnak, az jogának tekinthető. És hogyha mondjuk azt tudatosítjuk bennük, hogy ha bárhol is vannak és betöltik a szerepüket megfelelő módon, teljesítik a kötelességeiket, vagy a feladatokat végzik, hogy az is jóga, akkor ez lehet, hogy egy másfajta érzést és közelítést hoz az egészhez. So, everyone should understand whatever the role given to an individual should follow that rule. That role should follow and justify the role. Okay? That is what we should understand and make them understand. Tehát, hogy milyen értelemben jó, ha mi magunk is egyre mélyebben megértjük ezt az igazságot, és őket is ebben segítjük, hogy megértsék, hogy kövesse az ember azt a szerepet, ami adódott, vagy hát amit kialakított, és nőjön fel hozzá. Töltse be egyre jobban, és hogy ez maga a joga. It is applicable to every walks of life. Ez az élet minden területére alkalmazható igazság. The mother has a specific role. A édesanyának is megvan a maga sajátos szerepe. Father has a specific role. Az apának is. Child has his own role. És hát persze a gyereknek is, hogy őket So boldogát. wherever we are, Bárhol is vagyunk. we should justify our role. If we are able to justify our role properly, we are practicing yoga. That is what I understand. Tehát így én értem, az élet bármely területén is vagyunk, hogyha belenővünk abba a szerepbe, ami a miénk ott, és azt jól csináljuk, akkor jogát gyakorlunk. He has invited me. My role is to justify whatever he wants. If I am unable to justify, what is the use of inviting me here? She is translating me
so that I can reach to you people. If she is not justifying her role, what is the use of the translator? She is justifying her role. I am trying my level best to justify my role. De megvan a hibás. Tehát csak gyors példák, ugye Csongiji meghívott. Megszületett a név. Meghívott engem ide, és akkor én próbálom belenőni ebbe a szerepbe és abba, amire ő engem megkért. Hogyha nem sikerül azt elérnem, ami miatt ő meghívott, tehát akkor mi haszna annak, hogy itt vagyok? Vagy mi haszna annak, hogy engem meghívni? És ugyanígy ugye a mellettem ülő fehérruhás asszonynak az a dolga, hogy tolmácsoljon, és rajta keresztül én elérjelek titeket, és hát ha ez nem történik meg, akkor mindenki ide tolmács. Nekem még lenne egy kérdésem, hogy csinálnak ilyen kutatásokat, kísérleteket, hogy ezek hogyan zajlanak, erről egy kicsit So you said that there are researches and experiments going on in the institute. How is this happening? How is this happening? Az $1000 kérdés. We are making proposals and we are collecting the data. We are dealing with the people. We are experimenting it, and whatever the results we are getting, they are being published in Yoga Mimamsa. That is how the scientific research is going on. What to do? What to answer this question? Yes. Hát igen, nagyon általános volt a kérdésed. Lényegében, tehát gyorsan fundálj ki egy fontosabb kérdést, és akkor lőd ide. De erre azt lehet mondani tulajdonképpen, amit tegnap is mondott, hogy a különböző területeken összeállítanak egy hipotézist, akkor ahhoz begyűjtik az adatokat, elteszik a kísérleteket, egy bizonyos mennyiségű adat után, akkor azt összegzik, és ezeket az eredményeket a folyamatban, Jóga Mimamsában megjelentetik. Amilyen kísérletekben emberek vannak bevonva, akkor azokkal együtt működnek, hát így általánosan ezt lehet mondani. So, when you are practicing something, how it helps or how the changes are taking place at the psychological level, at the physiological level. That is what, with a view to understand the efficacy of yoga practices, we are experimenting this way. Tehát ugye általában a kísérletek azért, ahogy az emberen keresztül történnek, és akkor azzal a szemlélettel végzik ezeket, hogy egyszerre kísérik figyelemmel a pszichológiai, tehát érzelmi és mentális változásokat, és a fiziológiai, tehát a fizikai test változásait, és ezeknek az összefüggéseit is figyelik, összegzik, hogy ilyen értelemben is kimutathatóvá tegyék a jóga gyakorlás hatékonyságát. És ez például milyen időtartamban? Mit? Hát, hogy mennyi időszakot milyen, hogy fél évig gyakorol, tehát hogy fél év alatt mennyi a változás, vagy egy év alatt, vagy hogy így értem. So, how do you, what measures do you use to establish the data? For example, if someone has practiced for half a year or what? We have some instruments, and on the basis of that instruments, whether you are a new practitioner or whether you are a long practitioner. So if you are a longer practitioner, then the results will be different. If you are a beginner, the results will be different. So that's why the result vary from individual to individual. Hát ugye
géppark, az maga is megadja ennek az irányát, és egyszerűen kimutatható a bizonyos gépekkel, tehát egészen ugyanaz a gép egészen más eredményt fog mutatni egy kezdőgyakorló, mint egy régi haladó gyakorló esetében. Tehát ugye ez egyénenként változik. Meg hát nyilván tehát azért nagyon általános, hogy mindig, bár ez már jobb kísérlet volt. De mondjuk akkor, Yes. akkor még egy haladó gyakorlónál mennyi időszakot mérnek? Tehát, hogy mondjuk Nem feltétlenül időszakot mérnek. Hogy van ilyen. Amikor nem volt itt tegnap Tegnap nem este. voltam. Amikor- Igen. So, Másról. well, she's interested in these experiments, but the question is quite too general. So she's interested as if See. you're measuring how long time in the case of. If you are a beginner, if you are practicing by following the yogic principles, your results can be wonderful. If you are following the yogic principles while performing your yoga. You understand what I'm talking? Even if you're a beginner. Even if you are a beginner. Tehát még ha kezdő vagy is, de a jóga alap elveit követed és úgy gyakorolsz, akkor lehet, hogy nagyon jó eredményeket fog hozni. Yesterday, an experimental study was shown to you on Paschimottan. She wasn't here yesterday. Yesterday it was shown. Yeah, I wasn't. If you are practicing yoga like an exercise, what happens to you? We have found that if you are practicing the Paschimottanasana as an exercise, your heart rate increases 32%. If you follow the yogic principle, your heart rate will be increasing only 6%. That is the fundamental difference between the exercise and the yogic principles exercise. Úgy látom, hogy ezt hogy nagyjából értette, tehát tegnap volt egy ilyen kis bemutató is, hogy ha nem belső elmélyedéssel és relaxáltan, hanem erőfeszítéssel és külső gyakorlatként végzed, akkor ilyen gépek kimutatták, hogy sokkal jobban megemelkedik a szívverés üteme, és sokkal kevésbé, tehát egy lágyabb dolog történik akkor, amikor relaxáltan, elmélyülten gyakorolsz. Még azt akarom mondani, hogy egyszer más a megközelítés, tehát a gépek a pillanatnyi állapotot tudják mérni. És aztán ezeknek a különböző pillanatfelvételeknek az összevetésével tud kialakulni egy átfogó kép arról, hogy milyen hosszú távú hatásai vannak a gyakorlatoknak, érzelmi, mentális és fizikai szinten, és akkor hogy mit jelent haladónak lenni meg. Tehát, hogy pillanatképeket kapsz ezeken a gépeken keresztül. So if you are calm and quiet, if you are performing your exercises relaxed manner, it will have a different kind of impact. So that can be a very good result, although you are a beginner. És ugye itt nem feltétlenül, tehát hogy ez is, hogy ki hogy kezdő, hát lehet, hogy ebben az értelemben most kezded, amúgy meg nem. És akkor elképzelhető, hogy ugyanolyan nagyon mélyen el tudsz lazulni kezdőként is. És If you go to Ashtanga, or if you go to hot yoga, if you go nowadays the nude yoga has also come. Nude yoga. If you go to Canada, nude yoga has come. nem, már itt van. Én már hallottam. So, if you are following the pure and pristine aspect of this yoga, classical yoga, you can produce a wonderful results.
Tehát, hogyha egyszerűen a legtisztább, klasszikus alapelveket követed a jogában, akkor nagyon jó eredmények jöhetnek. Aztán akit a dinamikusabb jogafajták érdekelnek, vagy jogabúriázások, vagy milyen jogot most álltam ki. Vagy pedig ez a mesztelen jog, hát Isten bizony gondoltam, hogy megnézek egyet. De hát az egy másik dolog. We also have mood yoga now in Budapest. Yeah. I heard Yeah, about yeah. it. No, not that. It has started in Budapest. Yes, it started. They will have hot nude yoga. Ezt indítsuk el! Úgyis, hogyan leizzad mindenki mesel a ruhát. Én azt szeretném megkérdezni, hogy ugye tanuljuk, hogy mennyire tudunk hatni a jóga ászanákkal, tisztító gyakorlatokkal, például a hormonrendszerre. A hormonrendszer? Igen, tápa is még egyéb. Hogy például ilyen idősebb nőknél. Megindítható-e? Igen, például hosszabb idő után, tehát mennyire lehet visszafordítani hormonális folyamatot. Tehát például egy hosszabb ideje kimaradó, tehát már tulajdonképpen mutatnom azt, hogy megszűnő menstruációt vissza lehet hozni. Since we learned that the hormonal system is so closely related to yogic practices and so directly can be directly influenced, would you say that is it possible for a woman after menopause, even after a long time not having the period, to restore this kind of hormonal function? Yes, it is a wonderful question. Particularly if you are a regular practitioner of yoga, the hormonal secretion will be imbalanced, number one. Number two, whenever there is a menopause, at that point of time, automatically the hormones they are imbalanced. But if you are a regular practitioner, it can be balanced. No doubt, we have done experimental studies on this aspect, and we have found very good results. Hát nagyon jó kérdésnek tartja, amit föltettél, és egy nagy igen a válasz, és kísérleteket is végeztek, ezt meg lehet csinálni. Különösképpen mivel gyakran a menzesz kimaradását, tehát a menopauzát kíséri egy általános hormonális megborulás. Természetesen, hogyha valaki rendszeres gyakorló, akkor ez So counseling, exercises, counseling, it helps. Diet also helps. Okay? So counseling helps a lot because the mindset is changed with the counseling. Tehát a tanácsadás, és hát ilyen értelemben And meditation. életmódváltás, még egyáltalán a gondolkodásnak a megváltoztatása sokat segít, és a meditáció. Pranayama helps a lot. Pranayama helps a lot. Pranayama, meditáció. Sokkal már például ilyen energiafáján tisztításra is. What about the shatkarmas? Shatkarma can be practiced, but not to the rigorous manner. It should be. No need to do If there's no problem related to the imbalance of Vata Pitta Kapha, there's no need to go for this will create another problem. Yeah, that she was interested if the Kshatriyas can help in opening up energy channels. Yeah, Shatkriya opens, that is the purpose. But the particularly menopause problem can be tackled with the two things: diet, pranayama, medication, counseling. This can help a lot. Particular this problem. Particular for menopause.
Tehát persze de a satriák arra is valók, hogy felszabadítsák ezeket az energiapályákat, de egyrésztről nincs erre szükség akkor, hogyha ki van egyensúlyozva a váta pitta kapha, és különösképpen a menopauza esetében pedig ezek nélkül is egyensúlyban tartható, tehát étrenddel, pranayamával, meditációval és tanácsadással. What do you mean by counseling in this regard? Because many ladies, they are not aware of that, why they are getting irritated. What is the reason behind it? They are not aware of this. So this To raise their awareness of what's going Yes. on. Rákérdeztem, hogy mit ért tanácsadás alatt, és she was asking. egyszerűen azt, hogy képbe kerüljön saját magával itt az ember, hogy mi történik vele, és hogy miért. Yes. Lehet, hogy naív kérdés, vagy hát elnézést, hogyha nem úgy kérdezem. Majd nem ez- fordítom. Hát az ő nézete szerint, tudása szerint, hogy a csoportban tapasztaltam, hogy aktívabb gyakorlás alkalmával kevésbé fáradtak el, mint amikor a mélyreható gyakorlatokat csináltattam velük. Tehát inkább tehát a légzéssel, a mentális és a mindig mélyebbre ható energiákkal dolgozó gyakorlatokkal sokkal hosszabb ideig volt izomlázuk, mint az aktívabb technikáknál. Aktívabb alatt a fizikailag aktívabbat ért. Mezei gyakorlatok, amit itt is csinálunk. Bocsánat, szóval igen, tehát akkor Ágica, amikor vezényeli, hogy akkor most csak ide fordítsd, oda tekerd, erre figyelj, azt a mezei gyakorlatokat nem, az Ágica féle gyakorlatokat, amikor így megcsináltatom, akkor egy hétig nem tudnak megmozdulni. És akkor, amikor tehát ezeket a gyakorlatias ászanákat csináltatom, akkor utána pörögnek meg. Milyen gyakorlatias? Már bevezető gyakorlat. Akkor ilyen dinamikus, nem hosszan kitartott társadalmat. Igen, nem hosszan kitartott. Oké. Na jó, fordítja. The joke was that she said that maybe this is a naive question, and then I said, all right, I will translate. That's what we were joking about. So all in all, her question is that as a yoga teacher, her experience is that when she conducts asanas, well, not as dynamically as in Ashtanga, but with less more dynamically, and then people are more energized and they feel more awake, aware. And when she conducts so-called deeper asana practices, where there is more breathing, it is slower, it is conducive to meditation, it is more going to the depths towards the perception of the energy flow, then people get exhausted after that. If we are practicing the dynamic manner, this cannot be called yoga practice. Hát lehet, hogy rosszul fordítottam, igyekeztem megmenteni. De hogy ha nagyon dinamikusan gyakorlunk, akkor az nem nevezhető jogának. Azért dinamika az nem olyan. Én is mondtam, hogy nem az a... Tehát nem tornaórát tartok, hanem nem, jóga órát, de nem azt a nagyon mély relaxáló igen, is ezt mondtam, hogy... Viszont pszichésen sokkal strapabíróbbak a nagyon lassú után. But after these
so physically they are more tired after these slow and deep Mental. exercises, but mentally and psychically they are stronger. Yes. The purpose of asana, let me give you one example. Asana is an attitude. It can be physical attitude, it can be mental attitude. You want to translate? I must justify my role. Kérdezte, hogy akarok-e tovább, fog belekerülnöm a szerepbe. Tehát, sorry. So asana, the purpose of yoga practices is to become introvert. If you are becoming extrovert, you are not practicing yoga, you are doing something else. Number one. Tehát ugye az ászana gyakorlás célja is az, hogy befele áramlókká váljunk, és ilyen értelem, tehát hogy nem kivétel az ászana sem ez alól. Úgyhogy akkor gyakoroljuk jól, ha így történik. Now, just take an example. Asana is an attitude. It can be physical attitude, it can be mental attitude. Igen, ez olyan szép, megpróbálom pontosan fordítani, tehát az ászana attitűd az egy hozzáállás, de tulajdonképpen egy belső testhelyzet, tehát a pszichének és a gondolkodásunknak egy testhelyzete. When your body resembles the shape of a tree, you call it tree posture. Tehát amikor a tested egy fára hasonlító formát vesz föl, akkor fapóznak hívjuk. And people used to say that if you want to understand the balance, you must practice the tree posture. És ugye azt szokták mondani egyesek, hogy ahhoz, hogy az egyensúlyérzékedet kialakítsd, például a fapózt gyakorold. This is a physical attitude. Ez egy fizikai hozzáállás. But what should be the mental attitude? Mi legyen azonban a mentális hozzáállás? Whether we have given thought about the characteristics of a tree? Elgondolkodtunk-e egy fának a jellegzetességeiről? Are we living like a tree in this world? Úgy élünk, mint egy fa ebben a világban? If we are not in the summer season when there's a too hot, particularly in India. Ha nem így élünk, akkor nyáron, ahol nagyon meleg van, különösképpen Indiában. When we go under the tree, it gives us solace. Amikor a fa árnyékában húzódunk, akkor hűs vigaszt ad nekünk. If you become a big yoga teacher or big person, if the person comes to you and if he or she is not getting any kind of solace from you, what is the use of practicing this Brikshasana? Ja, mondjuk nagy jogaoktatóvá válunk, és az, aki hozzánk jön segítségért, tanácsért, semmilyen hűs vigaszt nem kap tőlünk, akkor mi haszna volt annak, hogy a fapót gyakoroltuk? The tree is very deep rooted, you know. Are you deep rooted in your knowledge? Is your knowledge is based on your experiences? Deep rooted knowledge. Then only you are living like a tree in this world. Now, when the tree bears the fruits,
its branches they come down. Please. Igen. Tehát ugye a fának nagyon mélyek a gyökerei, igazából legalább akkorák, mint az ágai. Tehát vajon olyan mélyen gyökereződött-e a tudásod, mint a fának? És ugye amikor gyümölcsöt terem a fa, akkor a sok gyümölcs lehúzza az ágait. Are we, when the person, whosoever, when you become a big shot, a stalwart in the field of yoga, and if you don't follow that humbleness, what is the use of practicing this tree posture? És hogyha tegyük föl, hogy nagy menő leszel a jóga területén, és egy igazán híres oktató, akkor ha nem tudod ugyanúgy gyakorolni az alázatot, mint a fa, amikor dúsan, terülően lehajlik az ága, akkor mi haszna volt annak, hogy gyakoroltad a fapózt? Semmi. This tree produces the fruits. It does not eat its own fruits. A fa előállítja a gyümölcsöt, de nem eszi meg a saját gyümölcseit. But we are meant only for ourselves. Ezt mindezt persze magunkra vonatkoztatom. This is the mental attitude we have to learn out of the tree. This is the attitude we have to learn out of the lotus posture, how to live like a lotus in this world. Hát ez az a mentális attitűd, amit egy fa pózból, a fán keresztül érdemes megtanulnunk, vagy a lótusz pózból, hogy hogyan éljünk lótuszként a világban. Why we are practicing the plow posture? Miért gyakoroljuk az ekét például? What is the purpose? Why we are plowing the field? Miért szántjuk föl a mezőt? Because Hungary is an agricultural country. Mivel Magyarország elsősorban egy földművelő ország. And we are plowing the field with a view to sow the seeds. És azért szántjuk fel a földet, hogy aztán elvetessük a So magunkat. that there can be a good harvest. Hogy aztán jó legyen a termés. So we are plowing, Szaratás. we are making a field so that we can sow the Om beej in this, and so that it can sprout in the form of Anahat Nada. Oh. Very good. Tehát fölszántjuk saját magunkat, mint talajt, hogy elvethessük benne az Om kriának a magvait, vagy hát az Om mantrának a magvait, és aztán ez kiharcson gyönyörűen, mint egy kinyílt anáhata, náda. So my humble suggestion to all of you, please keep the yogic principles in mind while practicing as well as teaching. Pay attention, think over it. Why the name is Padmasana? Let us take another example. Tehát erre biztatlak benneteket, hogy ezeket a szintjeit és tudatosságait tartsátok mindig ébren, akkor is, amikor gyakoroltok, és akkor is, amikor tanítotok. Vegyünk egy példát, mondjuk a Padmasana szanszkót. So my eyes were searching for her. Yeah, I could see that. I'm already scared. Azt mondta, hogy pásztázott a tekintetében, hogy megtaláljuk. Igen. I wanted to ask you, where this lotus grows? In the mud. In a muddy water. But I think you will be agreed that the muddy water cannot touch the lotus leaf. Are you agree with this? Yeah, I agree with that. This is one part of it. Okay. The second is that raindrops, they cannot stay upon the lotus leaf, they slip.
Now, how to implement this in our day-to-day life? This is a big question. Can we translate? Fordítom akkor a lótusz beszélgetést. Tehát, hogy ugye mocsárban nő a lótusz, és ugye egyetértesz azzal, hogy a mocsár nem érinti a lótusz leveleit. És egyetértek. És aztán a lótusz levelein tehát egyrészt nem ér hozzá az iszap, másrésztről meg nem is marad meg rajta az esőcsepp sem. So was it a real question that I should ask? Pardon? Was it a real question that I should ask? I mean the answer? Because No. I've got a parable for that. Van egy ilyen hasonlat, inkább magyarul mondom, jó? Mondjad mindkét nyelven is, én szívesen hallgatom. We're debating which language I should use. She should translate to justify her No. role. You translate yourself and go on. I'm enjoying. Okay, so it just reminded me another story with a fisherman standing in the water wearing not the valleys but you know the longer boots, that he's standing in the water but he's not in the water actually, and that's one thing that we were taught at the Yoga Academy, that this is how we should try to live our lives, like being in our everyday life but actually not being attached to it, so that You are it absolutely right. You are my absolutely. mind. But here I would like to talk in terms of psychology. Lefordítod magad? This is a very correct. Oh, még magyarul You are very correct. Let her say that in Hungarian to everyone, and then A Jóga Akadémiások biztos ismerik, benne állunk a folyóban, és a halász viseli a magas szárú csizmáját, és benne élünk a világban, mégsem vagyunk annak teljesen részei, és ezt hoztam fel példának, hogy ez is ugyanolyan, mint a lótuszvirág volt az előbb. és erre azt mondja, hogy teljesen, tökéletesen igazad van, és megy tovább a dolog. Okay. Now, in the morning today, we were talking about the storehouse. Emlékeztek, a reggeli előadásban szó volt a karmasajáról, erről a bizonyos raktárról, a lenyomatok raktáráról. Our behavior today is controlled by this karmasha. Tehát a mostani, akár a mai vagy mostani viselkedésünket ez a bizonyos karma raktár vagy karmasaja szabályozza, vagy hát onnan fakad. And therefore, we like something and we dislike something. Ez az, ami meghatározza azt is, hogy mi az, amihez vonzódunk, és mi az, amitől taszítódunk. And this portion does not allow us to see the object as it is. És ezek azok a lenyomatoknak a kivetítései, amelyek miatt kivetül a tárgyakra, és ezért a dolgokat nem annak látjuk, amik. Therefore, this is a muddy water. Ez tehát maga a mocsaras víz, a So, iszap. whenever you are going to perform any action, Tehát valahányszor bármilyen cselekvést végrehajtasz, vagy épp elkezded, or whatever you see in this world, vagy bármi is az, amit látsz ebben a világban, immediately you go to this storehouse and you find the information related to this object. Ez iszonyú gyorsan zajlik, de hogy mindig megtörténik az, hogy egy részed oda megy ebbe a raktárba, és megkeresi, hogy megtalálja azt erről a tárgyról szóló információt. And because of this reason, your perception is hampered. És hát ez nagyban akadályozza, homályosítja az észlelésünket. If you are aware, if you rationalize the thing, if you are calm and quiet, if you rationalize, you will be able to stop this mud to touch your being.
nem kell hozzá más, csak az, hogy nyugodtak legyünk, éberek, és tisztán gondolkodjunk, illetve tisztán lássunk, és akkor képesek leszünk, ugyanígy, ahogy te mondtad az előző hasonlatban, távol tartani az iszapot az észlelésünktől, tehát képesek leszünk arra, hogy miközben benne állunk, ez ne hasson az észlelésünkre. Now, this is the first part. So, whatever the action you are going to perform, must think what will be the consequences of this particular action. If you pay attention to the consequences, you will be able to withdraw yourself. You will never allow this mud to touch your being. Tehát bármit teszel, vagy mondasz, de ha a cselekedeteid, szavaid és gondolataid következményeire odafigyelsz, illetve már eleve tudatában vagy a következményeinek, akkor megint csak képes leszel arra, hogy ez az iszap, ez az elhomályosító tényező egyáltalán ne hasson ránk. Now, the second part is the raindrops, they cannot stay upon the lotus leaf, they slip. To justify this, how to practice it in day-to-day life? Ez ugye ez a hasonlat első részéről szólt, annak volt a kifejtése, hogy hogyan tudunk lótuszként élni a világban, és ez az iszap részéről szólt. És van az a másik része, hogy az esőcseppek legurulnak a lótusz szírmáról, és hogyan, tehát hogy ráesnek, ugyan érintik, de nem maradnak meg rajta. Hogyan lehet ezt alkalmazni ugyanígy a mindennapi életünkben? In day-to-day life, when we interact with the outer world, we go on gathering certain impressions on our consciousness, knowingly, unknowingly. Tehát ugye mindennapi életünkben valahányszor érintkezünk a világgal, és hát ugye mikor nem. Akár tudunk róla, akár nem, akarva akaratlanul begyűjtünk a tudattalanunkba benyomásokat, amik ilyen lenyomotokká válnak. Now, if you, while going to the bed, if you think over it, then what is conducive for your upliftment? Keep that all, and rest all should be dropped, which is non-conducive, like a raindrop as they slip from the lotus leaf. Ez a biztos, ezzel fogok elaludni. Tehát, hogy este, amikor elalszol, például végig gondolhatod, hogy mindabból a benyomás özönből, ami az egész nap során ért, melyek azok, amelyek az emelkedésedet segítik, és azokat megtartani, a többit pedig egyszerűen csak enged tovább gördülni, ahogyan az esőcsepp a lótusz szírmáról legördül. So, this is how we can live like a lotus in this world. Valahogy így tudnánk úgy élni, mint egy lótusz a világban. It's okay? Jó? Thank you very much. So, while practicing asanas, please think over it. Why it is called Bhujangasana? Why it is called Paschimottanasana? Why it is called, what is the impact? What is the mental attitude? What kind of attitude we have to have? If we follow this rule in mind, I think we will never do asanas in a dynamic manner. Az alapos kérdést tettél föl, hallod? Tehát ha így gyakorlunk, tehát belegondolunk akár a Bhujangasana-ba, vagy bármelyik asanába, amit gyakorlunk ilyen módon, akkor egyszerűen kizárt, hogy
túl dinamikusan gyakoroljunk, tehát elmélyülten fog gyakorolni. Anything else? Yes. Yes. Lassacskán akkor kérdezzed, csak aztán majd, mert most már egy Igen, website-ban van a program. rövid szünet kell, és utána meg van. Last question. So it will be a last question. Tehát a kérdés az, hogyha mondjuk úgy tekintünk Istenre, mint a végtelen, és mint a korlátok nélküli, akkor létezhet-e bármi más, mint rajta kívül? De rossz. Very cunning. Így a purusa kapcsán, ami felmerült, vagy még egy általánosan. So if we think of God as unlimited and infinite and all-pervading, what else can there exist besides Him, since He is everything and He is unlimited and He is all-pervading? Nothing exists except Him. Everything is the manifestation of that. So nothing exists. Let me talk in terms of Sufism. How the Sufi says. Tehát says, semmi sem létezik rajta kívül. Sufi says, by taking his hands, like this. ये सिलसिला यहाँ का दुनिया के गुलिस्तान का, ये सब काम तेरा है, मेहरबानी है तेरी, पत्तों में तेरी रंगत, फूलों में तेरी लाली, तेरे ही फैज से है सरसब्ज डाली डाली. The greenery in the leaves, the color in the flowers, it belongs to you only. So each and every particle of this universe belongs to you. It is the manifestation of you, your manifestation. So each and every particle is reflecting one and the same phenomena. You may call it Allah, you may call it God, you may call it Brahman, you may call it anything. Nothing is different. Tehát jó belekérdeztél te is. It is not a cunning question, it's a Very good. very good question. Nem ravasz, hanem nagyon jó, persze. Tehát, hogy semmi nem létezik rajta kívül, hiszen csak belül minden és mindenki az ő megnyilvánulása. És ahogyan a szufi költő mondja, a növények zöldje, a virágok színe, mind és egyedül hozzá tartozik. Az egész világ szépsége egyedül a te csodálatosságodat hirdeti. És ez a te, ennek egyetlen egy alanya van, maga Allah, vagy Brahman, vagy Jézus, vagy bárminek is akarjuk hívni. Egyedül ő létezik. Now, so long we are living in the division. There's no difference. Are you sucking the air at this moment? Are you breathing? Lélegzel ebben a pillanatban? Csak úgy... Úgy tanultam, hogy igen. Which air you are breathing? Milyen levegőt lélegzel? Is it Hungarian air? Magyar levegőt? Is it Hungarian air or Indian air? Vagy indiai levegőt? Air is air. A levegő az levegő. The sun is sun, universal. A nap is. Air is universal. Ezek egyetemes. Everything is universal. A világ egyetemhez tartozó. But we are living in the division. Mi azonban ebben a kettéosztottságban élünk. Man has divided the sky, divided the land, divided the ocean. This land
belongs to Pakistan. This land belongs to Hindustan. This land belongs to Hungary. This land belongs to Australia. We have divided. Land is land, wherever you are. You are breathing wherever you are. You are breathing the same air. There's no difference in the air. So there's no difference. Division lies in our minds. Hát mivel a szétválasztottság az mélyen bele van vésődve az elménkbe, az emberi természetünkbe, ezért ez kivetül és kívül is parcelláztuk az égboltot, különböző országok légtereire, az óceánokat, a földrészeket, országhatárokat vontunk, holott a levegő az levegő, bárhol is vagyunk, a föld az föld, bárhol is lépkedünk éppen rajta. And with the help of yogic procedures, we have to abolish this division and we have to get established in the concept of oneness. És a jogikus eljárások és gyakorlás segítségével ezeket a mesterséges határokat, szétválasztásokat föl kell oldanunk, és meggyökeresednünk az egység tudatban. And when we get established in the concept of oneness, there's no difference at all. Vagy az egység fogalmában, és amikor ebben meggyökeresedünk, valójában meggyökeresedünk, tehát kialakítjuk az egységtudatot, akkor látni fogjuk, hogy valóban nincs különbség. Thank you very much. It is only because of you people this world can come to the surface. Ez miattatok jöhettek elő ezek a példák, hasonlatok. And credit goes to her because of her Credit goes to Chongiji because No, credit goes to her because of her. Where I am reaching in your hearts. Nem tudom, mivel bűnös a fehérruhás asszony. De megkaptam vele hátverést. So Prakriti is a material cause. So Chongiji is a material cause. Chongiji a Prakriti, az anyagi ok. But she is also a cause with a view to reach to you. That is the effect, you know. De valami oka én is vagyok, annak az oka, hogy ő elér hozzátok, és akkor... In Sankhya philosophy, ez egy hátba verés. 7 Mahat, Ahankar and Tanmatra. Mahat is the universal intellect. Ahankar is universal ego. And Panch Tanmatra the sensory modalities. These 7 are said to be cause as well as the effect. Igen, tehát a Sankhjában, a teremtés láncolatában ez az első, nem számoltam össze, hogy hány ok, de ugye ezek közé tartozik a mahat, igen, mindjárt mondom, a univerzális, a világegyetemes intelligencia, az ahankára, ami a kozmikus én csináló, és aztán a tanmátrák, ugye ezek a finom elemei a érzékeknek, és ezeket egyszerre hívják teremtetteknek és teremtőknek. Tehát ők maguk nem csak okozatok, hanem okok is. Tehát ők maguk is teremtenek. And the Mahat, the Ahankar, is the effect of Prakriti, it is the effect of Mahat. Okay? So, he is the catalyst. Chongiji is the catalyst. Me and you here playing a role with a view to reach to the people. And he is the catalyst. Minden Csongi mozgat, tehát ezt tudjátok, ő a katalizátor. See, the Pedig hydrogen, ilyen egyszerre vagyunk teremtettek és okozók is. the hydrogen and oxygen
cannot be converted into water unless there is a catalyst. Na hát mondom, hogy minden csongi mozgat. A hidrogén és az oxigén soha nem lesz So víz, here- ha nincs ott a csongicsi. This is what is yoga. Okay, thank you very much. És szünet, és aztán So, because we are more than an hour.